Yahuwah Eloheinu Shalom, shalom! Ma el fogunk kezdeni egy beszélgetést egy olyan témáról, ami sokakat izgat. Sajnos nagyon sok a félreértés ezzel kapcsolatban. Ezt a Biblia úgy hívja, hogy az utolsó napok. Ez egy komplex és összetett téma, amiben sajnos egy beszélgetés alatt nem fogunk tudni tisztánlátást hozni. De Yahuwahnak a segítségével több apró témának a lebontásával, ami egymáshoz kötődik, lassan-lassan fel fogjuk tudni építeni az értelmünket a végidőkkel kapcsolatban. De mielőtt ebbe belevágunk, meg kell egy dologba egyezzünk, és az, hogy az Atya szavának az interpretálását nem szabad a véletlenre bízni. A Bibliát a Bibliával kell interpretálni. Más szóval, a doktrinát, amit felállítunk a végidőkkel kapcsolatban, a Szentírásból kell merítenünk, ami Yahuwahnak a szava, és az abszolút igazság. És hogy ezt a fundamentumot le tudjuk fektetni, az első vers, amit meg fogunk nézni, a Zsoltárok 119-142, ami így szól. A te igazságod igazság örökké, és a te törvényed, Torád, igaz. És a 151-es vers, ami így szól. Közel vagy te, Yahuwah, és minden te parancsolatod igazság. És ez fontos, hogy megjegyezzük és szem előtt tartsuk, mert Ézsaiásban ezt olvassuk. Emlékezzetek meg a messze régi dolgokról, hogy én vagyok Elohim, és nincsen több. Elohim vagyok, és nincs hozzám hasonlatos. Ki megjelentem kezdettől fogva véget, és előre azokat, amik még meg nem történtek. Mondván, tanácsom megáll, és véghez viszem minden akaratomat. Tehát, hogyha megértjük azt, hogy ő kezdettől fogva a véget megjelentette, és előre azokat, amik még meg nem történtek, a legjobb hely, ahol meg tudjuk találni a magyarázatot arra, ami előttünk van, az az írás lesz. Ott fogjuk megtanálni az igazságot, és avval fogjuk tudni megérteni az igazságot. A végidők kapcsán sokszor felmerül a Jelenések könyve, és valami oknál kifolyólag sokan nem értik ezt a könyvet. Még akkor se, hogyha az első versben ezt írja. Jahushua Másiáknak kijelentése, amelyet adott néki Elohim, hogy megmutassa az ő szolgáinak, amiknek meg kell lenniük hamar. Ő pedig elküldvén azt az ő angyala által megjelenti az ő szolgájának, Jánosnak. Hogyha ez a könyv, ez egy kijelentés, ami meg van jelentve az ő szolgáinak, miért van az, hogy sokan nem értik azt, amiről ez a könyv beszél? Megmutatom. Azok, akiknek ki lett jelentve ennek a könyvnek a tartalma, és értik ezt, ők azok, akik bizonságot tettek Elohim beszédéről, és Jahushua Másiák bizonságtételéről, mindenről, amit ő látott. Tehát, akik nem értik ezt a könyvet, náluk nincsen ez. Nincsen náluk Elohim beszédének a bizonsága, és Jahushua Másiáknak a bizonságtételére. Vagy, mondhatjuk máshogy, akinél nincsen Elohim beszédének a bizonsága, és Jahushua Másiáknak a bizonságtétele, ők nem tudják ezt a könyvet interpretálni, vagy érteni. Nekik ez nincsen kijelentve. Nem akarom, hogy félreértsetek. Nem akarok senkit támadni. Nagyon sokan beszélnek a Bibliáról, de sajnos sok ezek közül nem kellene, hogy beszéljen róla. Mert nincs hozzá közük. Amit mondani szeretnék az, hogyha valaki igazán szereti az Atyát, és tiszta szívből közeledik Yahuwahhoz, az nem mer kufárkodni az ő szavával. Nem mer olyat mondani, hogy nekünk már az ő szavára nem kell hallgatni, vagy hogy nekünk nem kell az ő instrukciói szerint élnünk.
mert mi már meg vagyunk mentve. Ez nonsens, sőt, rosszabb. Ez az ellenségnek, a sátánnak a doktrinája, ami sokak szemét bezárja, és abba a tévhitbe ringatja őket, hogy törvénytelenségbe lehet élni, és valahogy a vége jó lesz. Pont ahogy 2 Tesszalonika 2-ben elmondja nekünk a szerző. És azért bocsátja rájuk Elohim a tévegés erejét, hogy higgyenek a hazugságnak, hogy kárhoztassanak mindazok, akik nem hittek az igazságnak, hanem gyönyörködtek az igazságtalanságban. Vagy mint ahogy olvashatjuk Hósás 4-ben. Elvész az én népem, mivel hogy tudomány nélkül való. Mivel hogy te megvetetted a tudományt, én is megvetlek téged, hogy papom ne légy, és mivel hogy elfeledkeztél Elohimnek törvényéről, elfeledkezem én is a te fiaidról. Mennél számosabbak lettek, annál inkább vétkeztek ellenem, de gyalázatra fordítom dicsőségüket. Lehet, hogy volt, aki nem figyelt, úgyhogy elismételem. És mivel, hogy elfeledkeztél Elohimnek a törvényéről, a Tóráról, elfeledkezem én is a te fiaidról. Nem szabad elfeledkeznünk Elohimnek a Tórájáról, ezért hallgassatok Jeremiásra. Így szólt Jahve: álljatok az utakra, és nézzetek szét, és kérdezősködjetek a régi ösvények felől, melyik a jó út, és azon járjatok, hogy nyugodalmat találjatok a ti lelketeknek. És azt mondták, mint sajnos ma is sokan, nem megyünk. De én imádkozok Jahvéhoz, hogy ti ne mondjátok ezt, hanem kutassuk ki együtt ezeket a régi ösvényeket, hogy értsük meg, mi vár ránk a végén. És kezdjük el az egyik legegyszerűbb témával, a Jelenések könyvéből és a végidőkkel kapcsolatban, ami nem más, mint a Nagy Babilon. A Nagy Babilon identitásával kapcsolatban létezik számtalan tanítás, teória, amit felállítottak a vallások, a teológusok, vagy különféle tanítók. Sajnos a legtöbbje ennek nem fedi azt, amit az írás ezzel kapcsolatban bemutat, hanem a bizonyos csoportnak a teóriáit, vagy egyes személynek a saját elképzeléseit prezentálja. Néhány ezek közül, amik a legnépszerűbbek, amikkel valószínűleg ti is találkoztatok, az lehet London, vagy az Egyesült Királyság, Washington, vagy az Egyesült Államok, Brüsszel, vagy az Európai Unió, Mekka, de a legnépszerűbb mind közül az Róma, vagy a Vatikán. De kutassuk ki együtt az írásokból, hogy ki is valójában a Nagy Babilon, a végidők Nagy Babilonja. Kiről beszélt nekünk az Atya? Hová kellene nekünk valójában fókuszálnunk a figyelmünket? Nyissuk ki a Bibliát, és nézzük meg együtt. Először Jelenések könyvében azt a kifejezést, hogy Babilon a nagyváros, a 14-es fejezetben tanálhatjuk, a 8-as versben, ami így szól. És más malák vagy angyal követi azt, mondván: leomlott, leomlott, Babilon, a nagyváros, mert az ő paráznaságának haragborából adott inni minden pogány népnek. Most ez a kifejezést, hogy az ő paráznaságának haragborából adott inni minden pogány népnek, ez fontos lesz később arra, hogy rájöjjünk, mit is csinál a Nagy Babilon. Ezért elengedhetetlen annak a megértése, hogy ki a Nagy Babilon. A Jelenések könyvében a szerző 8-szor identifikálja úgy Nagy Babilont, mint a nagy város. Ez mellett Nagy Babilon a Jelenések könyvében még meg van jelölve 90 másik karakterisztikával, ami kétség kívül meg fog nekünk mutatni, hogy ki is ő. De haladjunk, és fedjük is fel, kiről van szó. Jelenések 18-as fejezete így szól a 22-es verstől. És hárfásoknak, és muzsikásoknak, és síposoknak, és trombitásoknak szava te benned többé nem hallatik.
és semmi mesterségnek mestere nem találtatik többé te benned, és malomnak zúgása sem hallatik többé te benned, és szövétneknek világossága többé te benned nem fénylik. Vajon hol volt szövétnek? És vőlegénynek és mennyasszonynak szava nem hallattik többé te benned, mert a te kalmáraid vallának a földnek fejedelmei, mert a te bűvöléseidtől eltévedtek mind a népek. És most figyeljetek! És abban profétáknak és szenteknek vére találtatott, és mindeneknek, akik megölettek a földön. Minden egyes dolog, amit itt olvashatunk, fontos ahhoz, hogy megértsük, ki is a nagy Babilon. Nem csak azért van ottan, hogy betöltse a lapot, de van itt egy rész, amin mindenkinek a szeme meg kellene, hogy akadjon. Azok közül, akik azt mondják magukról, hogy másiákat követik, és tanulmányozzák a Bibliát. És az a 24-es vers, ami így szól. És abban profétáknak és szenteknek vére találtatott, és mindeneknek, akik megölettek a földön. Vajon melyik városról beszélhet ez a vers? Londonról? Brüsszelről? Washingtonról? Mekkáról? Vagy ne talántán Rómáról? Melyikben ezek közül a városok közül voltak elküldve a proféták? Vagy a szentek? De ne találgassuk. Nézzük inkább meg, mit mond az írás. És akkor egyértelművé fog válni mindenkinek. Lukás 11-ben így olvashatjuk Másiák szavait a 47-estől. Jaj néktek, mert ti építitek a proféták sírjait, a ti atyáitok pedig megölték őket. Vajon ez kiknek mondja? Az amerikaiaknak? A rómaiaknak? Kiknek vajon? Tehát bizonságot tesztek, és jóvá hagyjátok atyáitok cselekedeteit, mert azok megölték őket, ti pedig építitek sírjaikat. Ezért mondta Elohim bölcsessége is, küldök ő hozzájuk profétákat és apostolokat, és azok közül némelyeket megölnek, és némelyeket elüldöznek. És hogyha tovább kutatunk a 13-as fejezetbe, így olvassuk a 32-estől. És mondál nékik, emelvén mondjátok meg annak a rókának, íme, ördögöket űzök ki, és gyógyítok ma és holnap, és harmadnapon elvégeztettem. Hanem nékem ma és holnap, és azután úton kell lennem, mert nem lehetséges, most figyeljetek, hogy a proféta Jeruzsálemen kívül vesszen el. Érdekes, hogy Jehúsa azt mondja, hogy nem lehetséges, hogy a proféta Jeruzsálemen kívül vesszen el. De lássuk tovább. Jeruzsálem, Jeruzsálem, ki megölöd a profétákat, és megkövezed azokat, akik te hozzád küldettek. Hányszor akartam egybegyűjteni a te fiaidat, miképpen a tyúk az ő kis csirkeit az ő szárnyai alá, és ti nem akartátok. Lássuk, hogy Másiák itten kijelenti, hogy Jeruzsálem öli meg a profétákat, és azokat, akik hozzá lettek küldve. Azt is lássuk, hogy itt el van nekünk mondva, hogy a proféta nem halhat meg Jeruzsálemen kívül. Tudjuk, hogy nem minden proféta Jeruzsálembe halt meg. Itt Jehúsa arra akar minket megtanítani, és azt akarja velünk megértetni, hogy a proféták vére Jeruzsálem kezéből lesz számon kérve. De ezt láthatjuk megerősítve Máté 23-ban is, ahol így olvasjuk a 29-estől. Jaj néktek, képmutató írástudók és farizeusok, mert építitek a proféták sírjait, és ékesgetitek az igazak síremlékeit. És ezt mondjátok, ha mi atyáink korában éltünk volna, nem lettünk volna az ő bűntársaik a proféták vérében. Így hát, magatok ellen tesztek bizonságot, hogy fiai vagytok azoknak, akik megölték a profétákat. Töltsétek be ti is a ti atyáitoknak mértékét. Kígyók, mérges kígyóknak fajzatai, miképpen kerülitek ki a Gehennának büntetését. Annak okáért íme profétákat, bölcseket és írástudókat küldök én hozzátok, és azok közül némelyeket megöltök, és megfeszítettek, másokat azok közül,
A ti zsinagógáitokban megostoroztok, és városról városra üldöztök. Na most figyeljetek, hogy reátok szálljon minden igaz vér, amely kiömlött a földön az igaz Ábelnek vérétől, Zakariásnak, a Barakiás fiának véréig, akit a templom és az oltár között megöltetek. Mit csináljon? Reátok szálljon. Kikre? Hová? Bizony mondom néktek, mindezek rákövetkezik erre a nemzetségre. Melyik nemzetségre? Kikre? Az amerikaiakra? Az európaiakra? Vajon kikről beszél? De nem kell találgatni, a következő vers, a 37-es ezt tisztázza. Jeruzsálem, Jeruzsálem, ki megölöd a profétákat, és megkövezed azokat, akik te hozzád küldettek. Hányszor akartam egybegyűjteni a te fiaidat? Miképpen a tyúk egybegyűjti kis csirkéit szárnya alá, és te nem akartad. Lássuk, hogyha az írás használjuk arra, hogy interpretáljuk Jelenése 18:24-et, és abban profétáknak és szenteknek vére található, és mindeneknek, akik megölettek a földön, akkor észrevesszük azt, hogy nem Róma lesz a válasz, nem Washington, nem London, nem Brüsszel, de még Mekka se, hanem Jeruzsálem. És ahogy folytatni fogjuk, észre fogjátok venni, hogy minden karakterisztika, amivel meg van jelölve a Nagy Babilon, Jeruzsálemre illik az írások szerint. Na most, hogyha te tudod, hogy Róma, Nagy Babilon, vagy Amerika, vagy akármilyen más interpretálás, amit lehet nem tanál meg a Bibliába, légy szíves, ne kapcsold ezt itten ki, hanem fontold meg azt, amit bemutatok az írásokból ebben kapcsolatba, és lehet érdemes szem előtt tartani azt, amit Jelenések 17:5-ben olvashatunk. És az ő homlokára egy név aláírva, titok, a Nagy Babilon. Figyeljetek, paráznáknak és föld utálatosságainak anyja. Innen látjuk, hogy Nagy Babilonnak vannak leányai, akik ők is a maguk során paráznák és utálatosok, de ők nem a Nagy Babilon. Amit mondani szeretnék, az, amit 2 Timóteus 2 is mond a 15-ösben. Hogy igyekezzünk, hogy Elohim előtt becsületesen megálljunk, mint oly munkás, aki szégyen nem val, aki helyesen hasonlassa az igazságnak beszédét. Így hát használjunk bölcsességet, és kutassuk az írás kellő gondossággal, hogy nehogy összekeverjük Nagy Babilont az egyik leányával. Mint ahogy ezt teszi a protestáns mozgalom. A protestánsok szemében Róma, a Vatikán, a katolikusok, vagy a pápa minden rossznak a gyökere. Ők maga az Antikrisztus. Minden rosszat rájuk vetítenek. Ugye ők onnan váltak ki, és ellenük lázadtak. De sajnos ahelyett, hogy új szemekkel, friss elmével, mivel hogy ledobták a római katolikus egyháznak a láncait magukról, kezdjék el tanulni az Atya szavát, és kijárni aztat, ehelyett ők elkezdték az Atya szavát kifordítani, hogy vádolják Rómát minden rosszal, amit tanáltak az írásban. Ez nem helyes. Mivel hogy hagyták, hogy az ő ellenszemük a katolikus egyház irányt befolyásolja az írásoknak az interpretálását. Ez miatt az ő szemükben mindenre a válasz Róma lesz. Az Antikrisztus Róma. Nagy Babilon Róma. Dániel 2-re a válasz Róma. Dániel 7-re a válasz Róma. Dániel akár még proféciájára válasz Róma. És emiatt nem tudják meglátni, amit az írás közölni akar velük, mert van egy ilyen propaganda a szemük előtt. Én nem akarom védeni a katolikusokat, egyik kutya, másik ebb. De az egyáltalán nem helyes, hogy valakinek az ellenszemve befolyásolja az interpretálását az írásnak. Úgyhogy inkább nézzük meg, mi van leírva. Jelenések 17 az 1-estől. És jövé egy a 7 malák angyal közül, akinél a 7 pohár vala. És szólá velem mondván nekem, jövél, és megmutatom néked a nagy paráznának kárhoztatását, aki a sok vízen ül. Ebben a versben van egy pár dolog, amit ki fog kelleni bonsunk. De az egyik legnagyobb, amin mindenkinek a szeme meg kellett volna, hogy akadjon, a nagy parázna.
Ezt a karakterisztikát, hogy a nagy parázna, az írás definiálta a Tanákban. Vagy, amit sokan úgy ismernek, hogy az Ó szövetség. Ottan Jahua az ő profétái által egyértelműen megmutat nekünk, még lesz az a hely, vagy még az a hely, amit ő a nagy paráznának nevez. De olvassuk kicsit tovább, és aztán ezt ki fogjuk bontani. Így folytatódik. Akivel paráználkodtak a föld királyai, és az ő paráznaságának borával megrészekedtek a föld lakosai. És lélekben elvitt engem egy pusztába, és látték egy asszonyt ülni egy veres fenevadon, amely teljes vala káromlásnak neveivel, amelynek 7 feje és 10 szarva vala. Öltözött vala pedig az asszony bíborba és karlátba, és megégésítettett vala arannyal és drágakővel és gyöngyökkel. Kezében egy aranypohár vala, tele utálatosságokkal, és az ő paráznaságának tisztátalanságával. És az ő homlokára egy név vala írva. Titok, a nagy Babilon, a paráznáknak és föld utálatosságainak anyja. Itt egy dolgot meg kell értsünk. Ez titok csak azoknak, akik nem Jehusának a követői. Márk 4-ben a 11-estől ezt olvassuk. Ő pedig mondán nekik, néktek adatot, hogy Elohim országának titkát tudjátok. A ma kívüllevőknek pedig példázatokban adatnak mindenek. És ha már példázatoknál vagyunk, akkor nézzük meg példabeszédek első fejezetét. Salamonnak, Dávid fiának, Jesareel királyának példabeszédei. Bölcsesség és erkölcsnek tanulására, értelmes beszédek megértésére. Okos fenyítéknek, igazságnak és ítéletnek és becsületességnek megnyerésére. Együgyűeknek eszesség, gyermeknek tudomány és meggondolás adására. Hallja a bölcs, és öregbítse az ő tanulságát, és az értelmes szerezzen érett tanácsokat. Példabeszédnek és példázatnak, bölcsek beszédének és találós mesének megértésére. Jahuának félelme, feje a bölcsességnek. A bölcsességet és erkölcsi tanítást a bolondok megutálják. Tehát, mint ahogy lássátok, Jahuának félelme a bölcsességnek a kezdete. Bölcsesség, amire nekünk szükségünk van ahhoz, hogy megértsük a proféciákat, a mély beszédeket, a példázatokat. És ahogy láttuk, ahogy Márk elmondta, Jahusá Hamásának a követői meg fogják kapni ezt a bölcsességet. Nekiek a titkok felfedetnek, mert ők félik Jahuát. És ha ez így van, akkor nézzük meg megint Jelenések 17:5-öt. És az ő homlokára egy név vala írva, titok, a nagy Babilon, a paráznáknak és a föld utálatosságainak anyja. Derítsük ki, hogy miért mondja, hogy ez a nagy Babilon a föld paráznáinak és a föld utálatosságainak az anyja. Ha megnézzük Jelenések 19-et, így olvassuk. És ezek után hallám, mint egy nagy sokaságnak nagy szavát az égben, amely ezt mondja vala. Halleluja! Az idvesség és a dicsőség és a tisztesség és a hatalom Jahuáé, ami Elohimünké. Figyeljetek, mert igazak és igazságosak az ő ítéletei, és azt a nagy paráznát, amely a földet megrontotta, az ő paráznáságával elítélte és megbosszulta az ő szolgáinak vérét annak kezén. Azt mondja itten, hogy ez a nagy parázna a földet megrontotta az ő paráznaságaival. Most, hogy megértsük ezt, hogy működik, vissza kell nézzünk Vaikrá, vagy 3 Mózes 19-esbe, ahol így olvasjuk a 29-esnél. A te leányodat meg ne becstelenítsd, paráznaságra adván azt, hogy paráznává ne legyen a föld, és benne teljék a föld fajtalansága. Ismerős ez? Nem most olvastuk Jelenésekbe, hogy a nagy parázna, nagy Babilon paráznává teszi az egész földet?
És tudjuk, hogy Nagy Babilon az egy város. Jelenések 17-18, és az asszony, amelyet láttál, amon nagy város, amelynek királysága van a földnek királyain. Na most derítsük ki, mit mond Ézsaiás, még lehet ez a város. És az első fejezetben, a 24-es verstől így olvassuk. Mint lett paráznává a hív város? Vajon kiről beszélhet itten Ézsaiás? Egy város, amelyik paráznává lett. De ő hív volt. És most mindenki tegye fel magának őszintén ezt a kérdést. Még lehet a világtörténelemnek a során az a város, amelyiket a Biblia úgy nevezi, hogy hív. Az Atya szava nevezi úgy, hogy hív volt. A pogány Róma? Vajon a pogány Róma lehet az? Vagy esetleg ne talántán Jeruzsálem? De ami az érdekes, az, hogy ez a hív város lesz paráznává. Még a Tanákból, Ézsaiástól kezdve ezt a város kezd az írás nekünk úgy prezentálni, hogy a parázna város. De olvassuk tovább, mert még lesz itt valami érdekesség, amit lehet érdemes megfontolni. Azt mondja, teljes vala, jogossággal, igazság lakozott benne, és most gyilkosok. Ezüstöd salakká lett, tiszta borod vízzel elegyítve. Még az is kiderül ebbe, hogy ennek a városnak van egy bora, amíg vízzel lett elegyítve. Már szóval egy utálatos bora, egy keveredett bora. Vagy mondhatnánk úgy, a paráznaságának a bora. És tudjuk jól, az Atya, hogy áll a keveredéshez. Fejedelmid megáldalkodottak, és lopóknak társai, mint szereti az ajándékot, és vesztegetést hajtház. Árvát nem pártolnak, és az özvegy ügye nem kerül előjük. Ez az a víz, amivel az ő bora be van keverve. De olvassuk tovább. Azért ezt mondja Jahve, seregeknek ura, Jasreel erős Elohimje. Jaj, mert vigasztalást veszek háborgatóimon, és bosszút állok ellenségémen. És kezemet ellenet fordítom, és kiolvasztom minden lúggal salakodat, és eltávolítom minden olmodat. Most mielőtt elolvasnánk a következő verset. Lehet sokan azt gondolják, hogy ez már megtörtént. De meg fogjátok látni, hogy nem, távol legyen. És adok néked oly bírákat, mint régen, és oly tanácsosokat, mint kezdetben. És ekkor azt mondják te néked, az igaz város. Ez hív város. Ez még nem történt meg? Ha figyelembe vesszük az utolsó ítéletet, amit Jeruzsálem kapott, nem mondhatjuk Jeruzsálemre, hogy az egy igaz város. Jeruzsálem egy bűnös város. Ott vannak a gay parádék, a pride parádék. Ott meg lehet találni a muszulmán mecseteket, a katolikus szobrokat, és így tovább. Tehát látjuk, hogy az írás beszél egy városról, amelyik várja az ő ítéletét, akinek van egy bora, amelyikkel megrészegíti az egész földet, amelyiket az írás parázának hívja, és az Jeruzsálem. De ha megnézzük Jeremiás 3-at, így olvassuk. És láttam, hogy mindamellett is, hogy elbocsátottam az elpártolt parázna Izraelt, ez az északi királyság, és adtam néki elválásról való levelet, nem félt hitszegő Júda, az a déli királyság, az ő húga, hanem elment, és ő is paráználkodott. Meg kell értsük, hogy a város, vagy az országnak a lakói kéz a kézbe mennek a várossal és az országgal. És lőn, hogy az ő paráznaságának hírével megfertőztette a földet, mert kővel és fával paráználkodott. És mindezután sem tért vissza hozzám az ő hitszegő húga, a Júda, az ő szíve teljességével, hanem csak képmutatással, azt mondja Jahve. Itt észrevehetjük, hogy a nép, Júda, paráználkodott a kővel és a fával.
És ahogy láttuk a Tórába, ha a nép paráználkodik, akkor a földet fogja paráznává tenni. És most aki jobban figyelt, lehet jogosan kérdezni, miért mondom azt, hogy ha a nép paráználkodik, a föld lesz paráznává téve. Az írás Tóra azt mondta, hogy ha a leányai paráználkodnak. Lukács 23 ezt tisztázza nekünk. Követi pedig őt a népnek és az asszonyoknak nagy sokasága, akik gyászolák és siratták ők. A nép követi Jahusát. 28-as ezt mondja, figyeljetek. Jahusá pedig hozzájuk fordulván mondva, Jeruzsálem leányai, ne sírjatok én rajtam, hanem ti magatokat sírjátok, és a ti magzataitokat. Tehát látjuk, hogy a nép az Jeruzsálemnek a leányai. És láttuk azt is Jeremiásba, hogy a nép paráználkodott a fával és a kővel. Így hát a földet, a várost, Jeruzsálemet tették paráznává. Tartsátok ezt észbe, mert ez fontos lesz. De nézzük meg Ezekiel 16-ost. Ahol így olvassuk. Embernek fia, add tudtára Jeruzsálemnek az ő utálatosságait, és mondjad, így szól Jahve Elohim Jeruzsálemnek. A te származásod és születésed Kánaán földjéről való. Atyád az Emoreus és anyád Hitteus asszony. Tehát látjuk, hogy Ezekiel 16-ban valami ki van jelentve Jeruzsálemnek. Nem Rómának, nem az Egyesült Államoknak, hanem Jeruzsálemnek. Nézzük meg, mik vannak itten kijelentve. Mindenkinek ajánlom, hogy olvassák el ezt az egész fejezetet. Tanulságos lesz. 14-estől így olvassuk. És kiméne híred a pogányok közé, a te szépségedért, mert tökéletes vala az ékességeim által, amelyeket reát tettem, azt mondja Jahve Elohim, de elbízád magadat szépségedben, és paráznává lőn híred szerint. Elárasztál paráznaságaiddal minden melletted elmenőt, legyen kedve szerint. A 20-astól így folytatódik. És vevéd a te fiaidat és leányaidat, kiket nékem szültél vala, és megáldozad őket azoknak eledelül, avagy nem voltél már elég paráznaságodból, hogy megölted fiaimat is, és odaadád őket, midőn tűzben nékik áldozád. És minden utálatosságaidban és paráznaságaidban meg nem emlékeztél a te ifjúságod napjairól, mikor mezítelen és befedetlen valál, véredben eltapodva voltál, és lőn minden gonoszságod után, jaj néked, azt mondja Jahve Elohim. Építél magadnak tetőt, és csináltál magaslatot minden utcán, és minden keresztútnál megépíted magaslatodat, és utálatossá tevéd szépségedet, és kétfelé vetéd lábaidat minden melletted elmenőnek, és sokasítod paráznaságodat. És paráználkoddál Egyiptom fiaival, szomszédiddal, a nagy testűekkel, és sokasítád paráznaságodat, hogy engem ingerej, és íme kinyújtottam kezemet ellened, és megkisebbítém rendelt részedet, és adálak téged a gyűlölőidnek, a filiszteusok leányainak csúfolásukra, akik átalák fajtalan utadat, és Asszíria fiaival is paráználkodál, mert meg nem elégedél paráználkodál velük, és mégsem elégedél meg. Mi gyenge a szíved, azt mondja Jahve Elohim, hogy mindezeket cselekedted, egy rakoncátlan rima cselekedeteit, hogy állítál magadnak fedelet minden keresztúton, és magaslatokat csinálál minden utcán, de nem voltál olyan, mint a rima. Kicsibe véve a bért, te házasságtörő asszony, férje helyett idegeneket fogad el, minden rimának bért adnak, te pedig magad adtad ajándékaidat minden szeretődnek. Így megvásárlád őket, hogy bemenjenek hozzád minden felől paráznaságaidért. És léjön különbség közted és más asszonyok közt paráznaságaidban, mert utánad nem jártak a paráznák. Te adál bért nékik, és bért ők nem adának néked, így lőn különbséget. Azért te rima,
halld meg Jehová beszédét. Így szól Jehová Elohim. Amiatt, hogy eláradt gyalázatod, és föl van takarva mezítelenséged a te szeretőiddel való paráznaságaidban, és minden utálatos bálványaid miatt, és fiaid vére miatt, kiket azoknak adtál. Ez okáért íme egybegyűjtöm minden szeretődet, kiknek kedves volál, és mindazokat, akiket szerettél, együtt azokkal, akiket gyűlöltél, és egybegyűjtöm őket ellened, mindenfelől, és föltakarom mezítelenségedet előttük, hogy lássák mindent mezítelenségedet, és megítélek téged, a házasságtörő és vértontó asszonyt ítéletével, és véredet kiontatom búsulásomban és féltő szerelmemben. És adlak téged kezükben, és leszakítják tetődet, és lerontják magaslataidat, és lehúzzák rólad ruháidat, és elveszik ékességedet, és hagynak mezítelenül, és ruhátlanul. Látjuk, hogy Ezekkielben egy ítélet van kimondva Jeruzsálem ellen. Nem más város ellen, hanem Jeruzsálem ellen. De nézzük, hogy folytatódik. És összehoznak gyűlést ellened, és megköveznek, és összevagdalnak fegyvereikkel, és megégetik házaidat tűzzel, és ítéletet cselekszenek rajtad sok asszony szeme láttára, és megszüntetem paráznáságodat, és bért nem adsz többé, és megnyugodtom búsulásomat rajtad, hogy eltávozzék féltő szerelmem te tőled, és megnyugoszom, és többé nem haragszom. És most mindenki 4x4. Mivel, hogy meg nem emlékezél ifjúságod napjairól, és ingereltél engem mindezekkel, azért íme, én is fejedhez verem útadat. Ezt mondja Jehová Elohim, és többé, figyeljetek, többé nem cselekszed a fajtalanságot minden utálatosságod mellett. Ímé, valaki közmondással él, rólad veszi azt, mondván, ami nem ő az anyja, olyan a leánya is. Látjuk, hogy itt azt mondja, hogy többé nem cselekszed a fajtalanságokat. De viszont ő cselekszi, tehát ez még nem történt meg. Ez még előttünk áll. Jeruzsálem még mindig cselekszi a fajtalanságot. Még mindig ott vannak a bálványok. Ott van Szodoma és Gomora. A gay parádék. Ez még nem történt meg. Ez még előttünk áll. Ők még mindig egyességre akarnak kilépni a filiszteusokkal, az egyiptomiakkal, Szaudi-Arábiával. Csak keressétek meg az Ábrahám akkordot. Ezt nekik nem lenne szabad csinálni. Ők még mindig a bűn cselekszik. Még mindig lázadnak Jehová szava ellen. A Tórába ez nekik meg van tiltva, ezt nekik nem lenne szabad csinálni. Semot, 2 Mózes 23:30-tól. Lassan-lassan űzöm ki előled, míg megszaporodol, és bírhatod a földet, és határodat a Veres-tengertől a filiszteusok tengeréig vettem, és a pusztától fogva a folyóvízig. Mert kezeitekben adom annak a földnek lakosait, és kiűzöd azokat előled. Ne köss szövetséget se azokkal, se az ő isteneikkel, ne lakjanak a te földeden, hogy bűnbe ne ejtsenek téged ellenem, mert ha az ő isteneiket szolgálnád, vesztedre lenne az néked. It's taken from them from Elokah. Elokah, which is, we use that word all the time. We have the same God as the Arabs. We believe in the same God, one God. Tehát látjuk, hogy a zsidók kijelentik, hogy az araboknak és nekiek ugyanaz az istenük van. Ők is ugyanannak az istennek szolgálnak, mint a muszulmánok. Az írás nem ezt tanítja. Tehát, hogyha visszamegyünk Jelenések 17-be, így olvassuk. És jövé egy a 7 malák közül, akinél a 7 pohár vala, és szólá vele, mondván nékem, jövél, és megmutatom néked a nagy paráznának kárhoztatását, aki sok vízen ül. Láthatjuk, hogy a Tanákban, az úgynevezett Ószövetségben van egy város, ami fel van építve, mint egy parázna város. És
Sajnálom, hogy ezt kell mondjam sokaknak, de az nem Róma. Se nem az Egyesült Államok, hanem az Jeruzsálem. Amit látunk, hogy itten sok vízen ül. Ezt a sok vizet sokan a saját szájízük vagy elképzeléseik szerint akarják interpretálni. Elfelejtvén azt, hogy a malák, az az angyal, aki ezt nekünk elmondja, interpretálja. Úgyhogy nem kell találgatni, mert le van írva, mik ezek a vizek. Nézzük csak meg. És nem is kell messze mennünk. Ugyanebben a fejezetben, a 15-ös versben, így olvasjuk. És mondán nékem, a vizek, amelyeket láttál, ahol a parázna ül, figyeljetek, népek azok, és sokaságok, és nemzetek, és nyelvek. De olvasjuk csak tovább. És a 10 szarv, amelyet láttál a fenevadon, ezek meggyűlölik a paráznát, és kifosztják, és mezítelené teszik, és eszik annak húsát, és megégetik őt tűzzel, mert Elohim adta azoknak szívében, hogy az ő szándékát cselekedjék, és szándékon legyenek, és adják az ő birodalmukat a fenevadnak, míglen betelnek Elohimnek beszédei. És az asszony, amelyet láttál, ama nagy város, amelynek királysága van a földnek királyain. Ahogy láthatjuk, ez a város, ez az asszony, királysága van a földnek királyain. Ezért a vizek, amiken ül, azok népek, nyelvek és sokaságok. Mert hogyha megértsük biblikusan, hogy ki is Nagy Babilon, és mi a szerepe a végidőkben, akkor rá fogunk arra jönni, hogy Babilon meglovagolja azt a fenevadat, azt a vallási rendszert, azt a birodalmat, aminek van 10 feje. És ez a nagy város, ez a Jeruzsálem, a végidők Jeruzsáleme el fog fogadni egy olyan Krisztust, egy olyan Másiákot, amelyik hamis. A keresztények mondhatnák, hogy egy antikrisztust, de maradjunk egy hamis Másiáknál. Ezért a 17-esben mondja, hogy Elohim adta azoknak szívében, hogy az ő szándékát cselekedjék, és egy szándékon legyenek, és adják az ő birodalmukat a fenevadnak, míg nem betelnek Elohimnek beszédei. Hogy még beszédek? Nézzük meg. 2 Tesszalonika 2, a 8-astól így olvasjuk. És akkor fog megjelenni a törvény taposó, akit megemészt Jahve az ő szájának leheletével, és megsemmisít az ő megjelenésének feltűnésével, akinek eljövetele a Hasatán erejé által van, hazugságnak minden hatalmával, jeleivel és csodáival, és a gonoszságnak minden családságával azok között, akik elvesznek, mivel hogy nem fogadták be az igazságnak szeretetét az ő üdvességükre, és ezért bocsátja rájuk Elohim a tévegésnek erejét, hogy higgyenek a hazugságnak, hogy károsztassanak mindazok, akik nem hittek az igazságnak, hanem gyönyörködtek az igazságtalanságban. És megbeszéltük már, hogy az igazság az Jahvának a törvénye, és Jahushua HaMashiach, aki a törvénynek a megtestesülése. Tehát akik nem fogadják el a Tórát, és nem követik Jahushát, azokra ez vár. Ne legyél ez. Ha nem jársz a Tórába, és nem követed Másiákot, rád lesz bocsájtva Elohimtől a tévegésnek az ereje, hogy elhiggyed a hazugságot. Nézzétek meg, mit mond a 9-es vers. Akinek eljövetele a Hasatán ereje által van, a hazugságnak minden hatalmával, jeleivel és csodáival, és a gonoszságnak minden családságával azok között, akik elvesznek, mivel hogy nem fogadták be az igazságnak szeretetét az ő üdvösségükre. Ha nem követed a Tórát, és nem mensz Másiáknak a lábnyomaiba, ez vár rád. És el fogod fogadni azt, aki Jelenések 13-ban jelenik így meg. És látték egy fenevadat feljönni a tengerből, amelynek 7 feje és 10 szarva vala, és az ő szarvain 10 korona, és az ő fején a káromlásnak neve. És a fenevad,
amelyet látték, hasonló vala a párduchoz, és az ő lábai, mint a medvé, és az ő szája, mint az oroszlán szája, és a sárkány adá az ő erejét annak, és az ő királyi székét, és nagy hatalmat. Ha visszaemlékeztek, ez az a fenavad, amelyiken a parázna asszony, Nagy Babilon ül, eztet lovagolja meg. És hogyha a 2. verset akarjátok kibontani, érdemes Dániel 7. fejezetét figyelmesen elolvasni. De ki is adja neki a hatalmát? A sárkány. Ki ez a sárkány? Egy fejezettel előbb a könyv ezt tisztázta nekünk. És vetették a nagy sárkány, a régi kígyó, aki neveztették ördögnek és Satánnak, ki mind az egész föld kerekségét elhiteti. Vetették a földre, és az ő angyalai is ővele levetettének. Tehát a sárkány az Satán, aki adja ennek az erejét. És ezt meglovagolja a nagy parázna. Babilon, a nagy Babilon. Na most csak pont megesik, hogy 2 Tesszalonika erről beszél. Most lehet ez csak véletlen, de hogyha nem véletlen, hanem Elohimnek a tökéletes szava, akkor menjünk csak vissza Jelenések 17-be. És lélekben elvitt engem egy pusztába, és látték egy asszonyt ülni egy veres fenevadon, amely teljes vala, káromlásnak neveivel, amelynek 7 feje és 10 szarva vala. Ez az a fenevad, ami kijön a 13. fejezetbe a tengerből. Ez a fenevad, ez egy birodalom. Egy birodalom, egy vallási birodalom, akinek van egy vezetője, akit Tesszalonika úgy hív, hogy a törvény taposó. Ez a törvénytaposó az ellenségtől fogja a hatalmát megkapni, és ő úgy fog beülni Jeruzsálembe, mint maga Elohim. Ezt az embert hívják úgy a keresztények, mint az Antikrisztus. Másiák őt úgy nevezte, mint egy hamis Másiák, egy hamis Krisztus. És ezt a hamis Krisztust fogja felkarolni a végidők Jeruzsáleme. És ezért Jeruzsálem a nagy parázna, mert a legnagyobb bűnt követte el, felkarolta a hamis Krisztust. Itt most meg fogunk állni ezzel a bevezetővel a nagy Babilonról. De mikor ezt folytatni fogjuk, meg fogjuk látni, hogy minden egyes vers, ami Babilonról beszél, nagy Babilonról beszél, Jeruzsálemre mutat. És azt is meg fogjuk látni, hogy milyen szépen Jelenések könyve együttműködik a többi prófétával, Másiák szavaival és az apostolok tanításaival. Az egész könyv koherensen ugyanarról beszél az elejétől a végéig. Én remélem, hogy ez egy áldás volt nektek, és találkozunk legközelebb. Addig is, shalom, shalom.